Köszöntelek benneteket a csatornámon. Örülök, hogy kiválasztottátok a videómat. A három kérdőjeles jóslás április 25-én. Az első kérdés az lenne, mik az ő gondolatai, tervei, mi foglalkoztatja őt, ez a felső kártya megadja rá a választ. Ez a lovas férfi mozog, tehát mozognak az események, és ő jön. Valami van a kezében, és ezt most mi megtekintjük. Ez az arany kehely az érzelmeket mutatja. Tehát ha jön, az úgy szívből jön. Igen, neki vannak érzelmei, és mutatja ezt a nyitottságot felétek szemben. A második kérdés pedig az lenne, milyenek az ő érzelmei. Mi bepillantunk az ő érzelmi világába. A választ adja rá ez a kártya. A kép azt mutatja, hogy itt mindenki boldog. Ez lehet egy születésnap, egy összejövettel, családi tagokkal, vagy barátokkal, de ez a kép hamis. Mert a 9-es szám korlátozásokat utal. És pontosan ez, amit ő érez, mindig úgy kell, hogy ő viselkedjen, hogy a körülötte lévő emberek megnyugodjanak, boldogok legyenek, mindig ezt a képet kell, hogy mutassa kifele. De neki nincs kedve ehhez, mert ő tudja, hogy ez egy hamisság. Ez nem a valóság, ez a kép, hanem itt a háttérben vannak hazugságok és hamisságok, amit ez a róka mutat. A harmadik kérdés pedig az lenne, hogy milyen lépéseket tesz irányotokba. Itt láttuk ezt a kehelyt, hogy az érzelmeit mutatja, vagy mit közöl veletek. Ez a kártya a halál jele, de ebben az esetben nem egy halálesetről van szó, hanem hogy itt véget ér valami. Pontosan az, amit ez a kép mutat, mert ehhez nincs tovább kedve. Ezt ő le akarja zárni, és le is fogja zárni. És ez volt a három kérdőjeles jóslásom. Természetesen rendelhettek tőlem egy személyes jóslást is, így videón keresztül név nélkül, a díjam 3500 forint, és köszönöm figyelmeteket, kiegészítve 8500, amit én ajánlanék is, mert akkor össze tudom hasonlítani a horoszkópotokat annak a férfinek a horoszkópjával, aki érdekel benneteket. Ha gyors személyes jóslást szeretnétek, ti hívhattok telefonon keresztül. A díjam percenként 750 forint. De én nem húzom a beszélgetést, én mindig rövidre fogom. Az előfordulhat, hogy nem vagyok itt, vagy a stúdióban vagyok, akkor ki van kapcsolva a telefon. Mivel én külföldön élek, ne lepődjetek meg, hogy az automatikus hang spanyol nyelven beszél hozzátok, hívjatok később. Ehhez a külföldi híváshoz nem kell külön fizetni. Előre is köszönöm, ha hozzám fordultok, és megbíztok bennem. És ez volt a videóm, köszönöm figyelmeteket, viszont hallásra!